Sok szeretettel köszöntöm Önöket! Az amerikai Székelytelesok műsorán fogadják sok-sok szeretettel Mogyók Antit, aki egyenesen Székelyföldről jött hozzánk. Jó napot kívánok! Kázi csokkolom. Na, mi van kapcsolva már a kamera, ha ma akarok filmezni? Igen. Hát akkor bemutatjuk Önöknek az amerikai székelykaput, melyik telekomandával működik. Hát nem csak azoknak az amerikai mutatóknak kell ilyen telekomandás rajtó, ezeknek a székelyeknek is. És ez nem csalás, nem ámítás. Most 1000 új lehet, csak 999 plusz TVA. Áfa. TVA, mert azok nem értik. Hogyan működik ez a telekomandás amerikai székelykapu? Ha tudja, az a telekomand a jó gödös menecske. Ott áll a kapu mellett, amikor oda meg eléje, azt mondom neki, hogy nyisd csak ki tár, kinyissa, behajtok, azt mondom, csukd csak be te. Ez nagyon-nagyon érdekes. Most figyeljenek, ha megrendelik az amerikai székelykaput, elvihetik a telekomandát is. 3 év garanciát vállalunk, hiszen ez a telekomanda nem bomlik, és nem is oszlik. Na, azért az oszlás az csak úgy, utólag. Értem én is, ez nem csalás, nem ámítás. Na, egy dolgot meg kell jegyezni, napi 2-szer kell neki enni adni, de elég egyszer, mert én is kipróbáltam, aztán bírta 3 hétig. És mit kell ennek a távirányítónak enni adni? Puliszkát. Értem. Puliszkával jól elér, jó túrósan, akkor sok kalóriát kap, jó ki tudja nyitni az ajtót. Értem, köszönjük szépen. A kedves nézőknek tetszik, vásárolják meg most az amerikai székelykaput. De egyet meg elfelejtett, mennyecske, várjon. Az, hogy a telekomandának helyet kell adni a házban, vagy a ház környékén, ezzel ágy alatt én kipróbáltam a csűrben, és nagyon jól éreztem magam. Ennyi, a csűrben? Na úgy ide figyeljen, hogy ahogy maga is pofázik most, azért őt is meg lehet suvasztani, hanem ha azt mondja, hogy nem a csűrben, meg suvasztod jobbról-balról, menj a csűrbe rögtön. Értem. Kedves nézők, rendeljék meg most az amerikai székelykaput. Egy dolog veszélyes. Ha megsuvasztod jobbról-balról, csak vigyázzon, mert veszélyes a dolog, mert megdögölhet. Azt meg nem vállalunk érte garanciát. Értjük. Köszönjük szépen. Rendeljék meg most. Ha megrendelték, még kapnak ajándékba tőlünk. Egy alak instant puliszka. 1 évig elegendő. És azt mondtam, kázi csókolom.